Sziasztok! Hát jó régen volt már a pinceépítő videósorozat előző része, de az a helyzet, hogy sajnos lassabban tudok haladni, kevesebb időt tudok erre szánni, mint ahogy előre terveztem, így hát lassabban halad az egész. Ebben a videóban végre elkészül a 3,5 méter mély gödör teljesen, még egy kevés vissza van, de megmutatom, hogy sikerült ezt az egészet kézi erővel megcsinálni, megmutatom, hogy itt ezt a középen a háztól a szennyvíztartály felé menő szennyvízcsövet hogyan fogom tudni kiváltani, hiszen nyilvánvalóan itt a pince közepén ez nem maradhat. Itt oldalt fogom kiváltani és körben elvezetni. Ezt is megmutatom, hogy hogyan készítem el. Tartsatok velem ma is! Azt már az előző részben mutattam, hogy van egy agyagpala réteg nálunk, ami gyakorlatilag egy kőzet, amit csak a nagy bontókalapáccsal tudtam kivésni. Mostanra az is kiderült, hogy egy 80-90 cm-es rétegről van szó, és az is, hogy a Vevor gép jól bírja a huzamos használatot. Erről a gépről is van külön videóm, amit a jobb felső sarokban megjelenő linkre kattintva is meg tudsz nézni. Ahogy haladtam lefelé a kitermeléssel, egyre nehezebb lett a munka, hiszen egyre magasabbra kellett feldobálni a köveket és fellapátolni a törmeléket. A kerítésen kívül a lenti napelemstring előtt kb. 1 méterrel szélesebb lett a lejtős terület a kihordott anyagtól. Előtte nem gondoltam, hogy ilyen anyagmennyiségről lesz szó, nyilván kiszámoltam, hogy kb. 25 köbmétert kell kiszedni, de így látva meglepően soknak tűnik, főleg ha belegondolok, hogy ez kb. 40 tonna, amit kézi erővel termeltem ki. Itt ezen a részen, ahol a legmélyebb, körülbelül itt már ez lesz a gödörnek az alja, és akkor erre a szintre jön majd rá a 25 centi ajzatbeton. Ez a szint, ez 3,5 méterre van fönt a betonfal tetejétől. Ahogy látod, a másik oldalon még nincs ilyen mélységig kiszedve, itt van még egy ilyen 20-25 centis lépcső, ezt a talajmennyiséget még ki kell szednem, de előbb meg akarom csinálni ezt a szennyvízcső kiváltást, hogy legyen már meg amúgy is itt ahhoz, hogy innen szedjem ki a talajt, ez útban van, jobb lenne, ha már nem lenne itt, úgyhogy először ezzel fogok most foglalkozni, és azt találtam ki, hogy ezt úgy fogom megcsinálni, hogy ide beállítom ezt a lézert, beállítottam ennek a csőnek itt fönt, ahonnan indul, ugye arrafelé lejt, körülbelül olyan 10 centi lejtés van benne ezen a több mint 3 méter hosszon, amit itt keresztül megy. Ennek a középvonalába itt beállítottam a lézert, innentől idáig, az aljáig tart az a rész, ami ilyen kőkemény anyagból van, és felfújom sprével, ezzel a rózsaszínnel ezt a vonalat, belefújom azt a 10 centi lejtést, hogy odaérkezzem a megfelelő helyre a végén.
Na, hát ezzel így nagyjából megvan körbe ez a bevésés, amiről beszéltem. Hát a videón olyan kevésnek tűnt, de valójában ezzel egy egész nap elment, de nagyjából megvan. Itt majd még a kanyarba lehet, hogy mélyíteni kell, azt majd miután összerakom próbából a csöveket, akkor majd látni fogjuk, hogy pontosan még hol kell egy kicsit kiigazítani. Nagyjából egyenletes a lejtése, így végig, de hát nagyon kevés lejtés van benne sajnos, de ezt nem tudom máshogy megcsinálni, hiszen ugye a két végpont az adott, azt kell összekötni valamilyen módon. De még nincs vége a vésésnek és az ásásnak, ugyanis az a terv, hogy ugye ott is, itt a szélén is, meg itt ebben a kanyarban is nem 90 fokos idomokat vettem, hanem 45 fokos idomokat vettem, hiszen két 45 fokos idom az egy nagyobb ívű kanyart ad ki, mintha egy 90 fokos idommal csinálnám meg a kanyart, és így a nagyobb ívben talán kevésbé lassul le az áramlás, kevésbé akadnak majd el a dolgok, de az a tervem, hogy ide a kanyarba a biztonság kedvéért azt úgy oldom majd meg a kanyart, hogy lesz két ilyen 45 fokos idom, meg egy ilyen T-alakú ide betoldva. Méghozzá azért így oldom meg itt a kanyarban, hogy itt föl egészen a felszínig így fölfelé is megy majd egy cső, egészen föl a felszínig, és akkor azon keresztül, hogyha szükséges, akkor, és mégis valami dugulás alakulna itt ki, akkor lesz lehetőség itt hozzáférni, és valamilyen módon lenyúlni mondjuk egy csőgörénnyel. Ez persze jelentősen megdrágítja a dolgokat, mert ha jól emlékszem, akkor egy ilyen 2 méteres cső is valami 6-8 ezer forint, az idomok is néhány ezer forint per darab, tehát, de mindegy, így lesz a legbiztonságosabb, hogy ezt ide beépítem. Nyilván itt meg majd így jön tovább a cső itt bent, tehát ott még egy kicsit látszik is, hogy vésni kell. Úgyhogy na, lassan alakul. A mai nap feladata az, hogy itt ezt itt ezt a függőleges részt bevésem a csőnek a helyét, meg összeállítom a csövet, hogy lássam, hogy mindenhol passzol-e, mindenhol jól elfér-e, vagy kell-e még valahol igazítani.
Na, sziasztok! Megint egy újabb munkanap. Hát most eltelt legalább egy hét az előző óta. A hangom nagyon szar, már korábban a Fiat Seicento bemutató videóban is mondtam, hogy sikerült úgy megfáznom, hogy fáj a torkom, meg szar a hangom, meg bedugult a fülem, meg minden bajom van. Hát ez most az elmúlt, most már több mint egy hétben nem, hogy nem javult, hanem egyre szarabb. Alig tudok aludni, a fülem teljesen be van dugulva, fáj a torkom, meg hát ilyen a hangom, meg fáj a fejem, meg na. Mindegy, nem tudok mit csinálni, a munkát folytatni kell, a munka nem végzi el saját magát. Úgyhogy nyomom, most megint tegnap egy ilyen hideg front jött, hát most annyira van hideg, hogy most reggel 8:30 van, és az előrejelzés szerint ma maximum 27 fok lesz, hát szerintem már most van annyi, úgyhogy azért megfagyni nem fogok. Viszont annyi előnye volt a hidegfrontnak, hogy a vele jövő szél már megint leszaggatta a fele rögzítését ennek a szar napvitorlának, meg annyira szaranyagból van egyébként, ez körülbelül egy éve van meg, abból néhány hónapot töltött kifeszítve, és már így mállik szét. Na mindegy. Úgyhogy most visszakötözöm, hogy egyáltalán a gödörbe majd árnyék legyen délután is, mert különben tényleg meg kellene pusztulni. Úgy egyszerűen nem lehet neki bírni, hogyha oda sütne a nap. A lényeg, hogy most már tényleg meg fogom csinálni végre a szennyvízcsövet. A megfelelő méretre vágom a darabokat, és összerakom először próbából az egész összeállítást, és akkor, hogyha már minden jól be van állítva a kanyarokba, meg a hosszúság, meg minden jól kiadja, akkor majd akkor fogok a legvégén, amikor már tényleg csak össze kell rakni fixre, akkor fogom elvágni most már az eredeti szennyvízcsövet, és akkor összerakom, mert az a helyzet, hogy ugye anélkül nem tudunk meglenni, hogy le lehessen húzni a WC-t, úgyhogy na, ez jön ma. És ráadásul most meg még egy darázs is megcsípett itt a bütykömön. Most már így kezd bedagadni az egész öklöm, meg kezd így az ujjam végéig egészen fáj, mert pont ide a bütyökizületbe bírt belecsípni. Ott fönt a létra tetején, ott azt a madzagot kötöttem vissza, és ott a trapézlemez, vagy hát hullámlemez tető alatt is fészkelnek. Nem tudom, hogy nálatok mi a helyzet, de nálunk valami őrület. Ennyi darázs, hát ilyenkor nyáron szoktak lenni darazsak, de ennyi szerintem még soha nem volt. Mi már most több mint 10 éve itt lakunk, de ilyen még soha nem volt, hogy ennyit kellett volna írtani. A nagy spréből is ez már a második, ami idén fogy. Na mindegy, most még ráadásul dolgozhatok úgy, hogy dagad be, meg fáj az egész kezem. Nézzük, a két kezem egymáshoz képest, hát ez itt az egész kézfejem bedagadt. Na, az első legkomplikáltabb ilyen kanyar kombinációval kezdjük. Ugye itt már eleve egy ilyen szögbe jön ki innen a falból, és ezt kell ide bekanyarítani. Ugye itt először is kell egy 90 fokos kanyar ide a fal felé, majd azt is még vissza kell kanyarítani arra. Ugye ezt tulajdonképpen igazából így nagyjából 3 darab ilyen 45 fokos idommal lehetne megoldani, látod? Ez így jön, és utána arra felé a megfelelő irányba megy tovább. Csak hogy ez ugye nem ott van a falon belül, hanem itt.
Tehát ide tulajdonképpen ide ebbe a szakaszba, ide be kell toldani egy csődarabot. Szerencsére a fateromnál volt elfekvőbe egy ilyen, nem is tudom, ilyen 35 centis darab körülbelül, és ez így, látod? Ez így ott a lehető legjobban, legmélyebben próbálom majd elvágni, ott legbelül, ahhoz ezt a kis gépet hoztam egy ilyen kis vágókoronggal, ott be tudok majd nyúlni, és a lehető legbelül fogom tudni elvágni, és oda fog ez majd rácsúszni, és akkor ez pedig így itt már a megfelelően adja majd ki az irány. Szóval ezt most így kell összerakni. Gyárilag ezeknek az idomoknak, látod, egy ilyen, itt le van így hegyesítve, le van egy ilyen szögbe törve az éle, látod, itt, hogy itt be tudjon csúszni egymásba. De, hát ugye ennek ez úgy volt elvágva valami elég csúnyán, de mindegy. És ennek ezért ilyen éles a széle, és ahhoz, hogy ezt így szépen össze lehessen tolni, ennek a szélét is így le kell egy kicsit élezni, és ahhoz pedig a sarokcsiszolóba egy ilyen 80-as szemcse nagyságú lamellás korongot raktam, a fordulatszámot levettem körülbelül ilyen félállásra, az nem tudom hány ezres fordulat lehet, hogy a nagyon nagy fordulat miatt ne égesse meg az anyagot, és akkor ezzel itt szépen leszedem, és utána összeállítjuk. Ja, és akkor a kibaszott szúnyoginvázióról még nem is beszéltem, most is be vagyok fújva szúnyogriasztóval, de semmit nem ér ezekre a tigris szúnyogokra. Most amióta itt vagyok 5 perce, azóta megcsípett vagy 8. Na, ezeknek a csöveknek az összeszereléséhez, az összetolásához érdemes valamilyen kenőanyagot, ilyen síkosító anyagot használni. Én ilyen szilikonzsírt kenek rá, mert az van itthon. De van ehhez speciálisan ilyen kenőszappan is létezik, ami direkt arra való, hogy ezeket össze lehessen úgy tolni egymásba, hogy ne sérüljön a gumi. Ez a gumi könnyen rácsúszson, ne forduljon ki a helyéről, meg ilyesmi, hogyha nincsen meg kenve valamilyen síkosító anyaggal, akkor azonnan kifordulhat a helyéről. Bazd meg. Ja, és ilyenkor figyelni kell arra is, most nagyon jó, mert nézd meg, hogy bepanírozódott a szilikonzsír miatt, lejtettem a földre. Ezt így nem szabad összerakni, mert ez a kosz, ez a föld, ez ott rátapadva megakadályozná, hogy jól tömítsen, és ott szivároghatna. Ezért most tisztíthatom meg, és kenhetem be újra. Tehát érdemes, hogyha koszos a cső, mert nem tudtad olyan helyen tárolni, hogy ne koszosodjon be, akkor érdemes megmosni, megtisztítani az összerakás előtt, hogy legyen esély, hogy jól tömítsen, és ne szivárogjon. Na, most jó lenne nem lejteni megint. Elég szorosan lesz. Na, úgy. Jó. Hát ott látszik, hogy így összecsúszott teljesen. És mivel ilyen nehéz összetolni, ezért nyilván viszonylag jól is tömít.
Na, végre kész van. Az a helyzet, hogy azért is örülök ennek nagyon, mert eddig mindig csak a föld kifelé szedés volt, már nagyon-nagyon untam, nem volt semmi az, hogy úgy valami ténylegesen végre elkészült volna már a pincével kapcsolatban, és ez az első dolog, ami most tulajdonképpen már a készülés irányába való elindulásnak az első lépése. Úgyhogy ez végre megvan. A következő lépés az, hogy még itt a maradék földet, itt még az egyik felén van még egy 20-25 centi, amit ki kell szednem, és akkor a következő videó témája pedig az lesz, hogy megcsinálom a kétrétegű vasalást betonvashálóból, azokat egymástól körülbelül 10 centi távolságra fogom elhelyezni, majd a vasbeton szerelést mutatom. Szerintem ez lesz a következő videó témája. Remélem, hogy a mostani tetszett nektek, hogyha igen, kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!